1939. szeptember 1-e Európa számára tragédiák sorozatát hoztam, de az igazi tragédiát a zsidóság számára hoztam, hiszen esztelenül, iparszerűen gyilkoltak embereket, családokat, töröltek el közösségeket, számoltak fel, vagy próbáltak meg felszámolni hagyományokat. Ezért állunk most itt az Emmanuel Alapítvány által állított emlékműnél, amely a magyarországi áldozatokra emlékeztet minket, és hajtunk fejet a magyarországi áldozatok, és általában a zsidó kultúra, a magyarországi zsidó közösség hagyományai és életereje előtt. Navracsics Tibor miniszterúrral pontosan azért döntöttünk úgy, hogy a világháború kitöréséről egy zsidó helyszínen, a gettó egykori szívében emlékezzünk meg, mert a zsidó közösség volt az, amelyik arányában talán a legnagyobb veszteséget szenvedte Magyarországon. A soviniszta propaganda és az antiszemitizmus politikai elfogadásával megteremtődtek azok a politikai ideológiai alapok, melyek később hazánk háborúba történő bekapcsolódásához, a Doni tragédiához és 600 ezer zsidóvallású magyar állampolgár elpusztításához vezetett. A világháború kitörésének napja, 39. szeptember 1-e, egész Magyarországnak talán az egyik gyásznapja is lehet.